Jézusom, te meg mi a fasz csinálsz? Már épp elég volt bőrötek, úgyhogy én léptem. Gyere csak ide, nem mész le sehova, vagy beleraknak ebbe a toricskába. Helyetben én hallgatnék rá, mert tényleg megteszi. Nem érdekel. Ti vágjatok fát, addig én kibaszom Hugin azt a biciklit. Na jól van, aki nem tud fát vágni, azt nyakba baszom. Na baszki, én nem tudok. Szia, úgy látom, te segíteni akarsz nekem. A faszt, nem találom a villát, te tudod melyik az? Nem. Fasza, akkor majd Minho biztosan jól lebasz. Tudi le fog majd. Ne röhögj, téged is. Na jól van. Nézd, ez itt egy kibaszott fadarab. Aha, látom. Örülök neki, akkor most megfogod ezt a baltát, és ő odabaszol neki. Oké? Hú, baszki, ennek van súlya. Hiá! Öcsán, ez nem sikerült? Megpróbálom még egyszer, hát ha most sikerül. Na jól van, te kurvafa. Passzolj meg, passzolj meg, passzolj meg. Na jól van, Zsongi, most eljössz. Hú. Mi a fasz? Ezt mikor tanultad? Neked meg mi bajod van? Te félsz, hogy olyan sorsra jutsz, mint Hugin biciklie? Pontosan. Ha hajlandó leszel segíteni nekem, akkor nincs miért félned. Várj, ne tedd ezt vele. Hé? Akkor fogadjon szót. Fogd meg a csirkét. Tángvin, csak pucold meg. Hát baszd meg. Na jól van, akkor majd én, de ha nem fogod be, hozzád baszom. Vidd innét azt a pokolfajzatot. Mit pofázol? Ezt? Te félsz ettől? Azt a kurva. Ha még egyszer megmersz szólani, téged fogunk felvárni és megsütni, ne ezt a csirkét. Készítsétek elő a hozzávalókat. Oké, ennyi a saláta. Rendben. Többiek? Mit fogtok csinálni? Ilyen szaromölgyök mit csinálnak, ennyi a saláta. Na bazd meg, remélem ez felrobban. Akkor mindegy döglünk. Ha nem negezed, akkor biztosan. Jól van, baszki, akkor negezem. Én is. De egy barom vagy. Tudom. Ti marhák, ezt nézzétek, mit hozok. Ezt meg honnan a faszból szerezted? A seggemből, szerinted? Én meg ezzel a kis kurva lapáttal legyeztem eddig, te szaros.